Így reagálnak a románok kommentben a Csíksomlyói búcsúra. 300.000 de maghiari au venit la Șumuleu Ciuc în frunte cu președinta Ungariei pentru a sărbători Rusalile. Aceștia au venit în mijlocul României îmbrăcați în straie tradiționale și cu steaguri. Unii dintre ei au parcurs kilometri întregi pe jos. Kezdjük ott, hogy Súlyog Tamás és felesége Nagy Zsuzsanna zarándokként voltak jelen, nem vezetői szerepben. De amit igazán mutatni akarok, az ez. Ez a komment a következőt jelenti. Egyedülálló lehetőség, ha érted, mire gondolok, nem lenne rossz 300 000-rel kevesebb, mármint magyar. Mivel a kontextusból kiderül, hogy itt arról beszél, hogy a Csíksomlyói búcsún, ha összegyűlik több 100 000 magyar egy helyre, egyedülálló lehetőség lenne a románoknak megszabadulni tőlük, és itt nem írja le, de egyértelmű, hogy mészárlásra vagy népírtásra gondolt. 191 like. És mielőtt azt mondanád, hogy ez csak egy hülye komment, szeretnélek emlékeztetni, hogy a románok többször követtek el atrocitásokat a magyarok ellen Erdélyben, mint például a zalatnai mészárlás vagy a nagyenyedi vérengzés, amikben a románok több ezer magyar civilt mészároltak le, köztük nőket, gyermekeket és időseket. A támadások során a magyarok házait felgyújtották, és az erőszak etnikai alapú volt. Bár itt szeretnék ultraobjektív lenni, mert ezek az 1848 és 1849-es atrocitások kölcsönösek voltak. Mihálcfalván a magyar forradalmi erők román falvakat támadtak meg, különösen azokon a területeken, ahol a román felkelők aktívak voltak. Bár a román történetírás szerint a polgári lakosság megtámadása csata és ütközet volt, míg a magyar történészek azért elismerik, hogy itt bizony a magyarok is követtek el atrocitásokat. Továbbá Avram Iankúnak, aki a zalatnai és nagyenyedi vérengzés egyik kulcsfigurája volt, több szobra is található Romániában, mivel a román nemzeti emlékezetben őt a korszak egyik kiemelkedő hősének tekintik. És azért ma mégiscsak 1 millió magyar van összezárva, 19 millió románnal jelenleg, szóval azért jobb ébernek lenni.